Végre vége a várakozásnak. A múlt héten, augusztus 23-án, több mint egy hónapos csúszás után végre bemutatták az új DJI drónokat, a Mavic Pro 2-t és a Mavic Pro Zoomot. Lássuk, hogy milyen újdonságokkal érkeztek, illetve hogy megéri a váltás vagy a vásárlás. Mivel a Mavic Pro 2 sokkal több újdonsággal érkezett, és számomra is sokkal szimpatikusabb, ezért ennek bemutatásával fogjuk kezdeni. Ha a videó során bármikor kedvet kaptál bármelyik drónhoz, a videó alatti leírásban megtalálod a linkeket hozzájuk, ahol az áruk mellett a részletesebb specifikációjukat is tudod ellenőrizni. A képminőség nem kicsit javult. Az 1/2,3 inch helyett 1 inches Hasselblad kamerát kapott a Mavic Pro 2. Ha esetleg nem mond semmit ez a név, egy svéd fotográfiai cégről van szó, aminek az összes gépe és objektíve kb. Aranyárban van, tehát valamelyest értenek a képalkotáshoz. A nagyobb szenzorméret segítségével sokkal több képi információt lehet rögzíteni, és a sötétben készült képek is jobb minőségűek lesznek ezáltal. Ez az 1 inches szenzorméret, ami így önmagában még nem mond semmit. Ez pedig a régi Mavic Pro-nál használt 1/2,3 inches, jól láthatóan sokkal nagyobb az új. Hogy perspektívába tegyük a dolgokat, egy mostani mobiltelefon szenzorának mérete kb. 1/3 inches. Természetesen az 1 inches méret még mindig elmarad a fényképezőgépeknél használt M4/3-as, APS-C-s, illetve full frame méretektől, de egy középkategóriás drónon az 1 inch elég impresszív. A szenzorméret mellett a rögzíthető kép mérete is nőtt, 20 megapixel a Mavic Pro-nál használt 12-höz képest, tehát nagyobb felbontású fényképeket is tudsz készíteni. De nem csak a kép rögzítésén fejlesztettek, hanem annak módján is. A videó bitrátája 60 megabit per szekundumról 100-ra nőtt, aminek segítségével kisebb lesz a videó tömörítettsége, így jobbá válik a minősége. Nyilván jobb SD kártya is kell majd hozzá, ami bírja ezt a sebességet. A bitmélység 8 bitről 10-re nőtt, ami pedig azt jelenti, hogy a korábbi 16 millió szín helyett kb. 1 milliárd különböző színt tud rögzíteni a drón. Egyszerűbben fogalmazva sokkal gazdagabbak lesznek a felvételek színei. A videó rögzítéséhez használt kodeken is fejlesztettek, az újabb, hatékonyabb H265-öt is használhatod, a korábbi H264 helyett, ami szintén jobb képminőséget eredményez. Az elérhető videómódok is bővültek, Full HD-ben már 120 fps is elérhető, ami már 4-szeres lassítást tesz lehetővé, és 2,7K-s videónál is választható már a 60 fps. A lehetséges ISO értéket növelték ugyan 3200-ról 12800-ra, de ennek kb. Semmi értelme, mert helyzettől függően már 4800-nál elkezdett zajosodni a kép, nemhogy még 12800-on, de gondoltam érdemes megemlíteni. Ami viszont egy másik nagyon fontos és várt módosítás, az az állítható blende méret. Ez a Mavic Pro-n fix 2,2 volt, és fényes nappal ND filterek kellettek a jó videókhoz. A Mavic Pro 2 drónnál viszont állítható a blende 2,8 és 11 között, aminek segítségével módosíthatod, hogy mennyire legyen világos a kép, vagy hogy milyen legyen a mélységélesség. Természetesen az új kamerához passzoló ND filterek is elérhetőek a DJI boltjában az új drónhoz is, ha szükséged lenne rájuk. A Mavic Pro Zoomnál sajnos nem beszélhetünk ezekről az előnyökről. Ennek a drónnak a kamerája nagyjából megegyezik a Mavic Pro-éval, cserébe viszont kétszeres optikai zoom van benne, 24-48 mm-es gyújtótávolsággal. Korábban csak utómunkában lehetett belenagyítani a képbe némi minőségromlással együtt, itt viszont már repülés közben is meg lehet ezt tenni. Továbbá lehetségessé válnak olyan új intelligens repülési módok, mint például a Dolly Zoom, amire már egy korábbi videómban is láthattál példát. Az előtér változatlan, a háttér pedig természetellenesen nő, mindezzel egy érdekes látványt adva. Tehát ha számodra fontos, hogy repülés közben rá tudj közelíteni az alanyodra, akkor mindenképpen érdemes elgondolkodni ezen a drónon. A jobb képminőség mellett nagyobb teljesítménye is lett mindkét új drónnak. Nőtt a repülési idő 27-ről 31 percre, még ha az ilyen adatokat fenntartással is kell kezelni, ez akkor is azt jelenti, hogy kb. 3-4 perccel többet fogsz tudni repülni vele, mint az elődjével. A maximális sebesség is nőtt 65 km/h-ról 72-re, viszont a maximális szélsebesség, amiben még biztonságban tud repülni, maradt 29-38 km/h. Ha már az extrém körülményeknél tartunk, akkor 0 fok helyett -10-ig lehet reptetni, ami azért itthon elég nagy előnyt jelent majd télen.
Természetesen a repülési idő csökkenni fog az alacsony hőmérséklet miatt, de legalább a drón bírni fogja a kiképzést. Nőtt a távirányító hatótávolsága is, az új gyári adat 8 km a 7 helyett. Persze ezt sem fogod tudni valószínűleg teljesen kihasználni, de itt is azon van a hangsúly, hogy messzebbre tud menni az elődjénél jelvesztés nélkül. Végül pedig a propellereken is fejlesztettek, amitől a DJI állítása szerint halkabb is lett a drón. A jobb teljesítménynek természetesen ára is van, a drón nehezebb és nagyobb is lett. A súlya már majdnem eléri az 1 kg-ot, és a méretei is nőttek pár centit minden irányban. A biztonságon is tudtak fejleszteni mindkét új verziónál. Megkapták az OcuSync 2.0 videótovábbító rendszert, ami automatikusan vált a 2,4 és az 5,8 GHz-es csatornák között, hogy minimális legyen az esélye a jelvesztésnek, és mindig lásd, hogy mit csinál éppen a drónod. Emellett a korábbi előrenéző akadályelkerülő szenzor már megtalálható a drón minden oldalán, még tovább fejlesztve ezzel a biztonságot. Bár az apróbetűs részben elismerik, hogy az oldalsó érzékelők csak kezdő, Active Track és Tripod módban működnek, cserébe az első és hátsó érzékelők állítólag el tudják kerülni az akadályokat repülés közben. Ez természetesen nem azt jelenti, hogy ne tudnád összetörni a drónt, a DJI is megerősíti, hogy nem jelentenek 360 fokos védelmet az új érzékelők, szóval csak óvatosan. Ha már szóba került az Active Track, ezen is fejlesztettek, a korábbi verziónál azért gyakran előfordult, hogy elvesztette az alanyt. Aki még új a DJI vonalon, ez egy olyan intelligens repülési mód, amikor kijelölsz egy személyt vagy tárgyat a távirányítón, és a drón követni fogja őt bárhova is megy. És ha már intelligens repülési módok, ebből is kaptunk újakat. A már említett továbbfejlesztett Active Track mellett a Hyperlapse is elérhető, amivel mozgó timelapse videókat tudunk készíteni utómunka nélkül. Most, hogy már mindenki szeretne egy ilyet a sok újdonság hatására, lássuk a mocskos anyagiakat. A Mavic Pro kb. 300 000 forintért érhető most el, az új Mavic Pro Zoom ára kb. 400 000 forint lett, a Mavic Pro 2 pedig 470 000. Megéri? Attól függ. Ha most gondolkodnék drónvételén, akkor én személy szerint várnék 1-2 hónapot, hogy meglássuk a hosszú távú tapasztalatokat. Ha ezek rendben lesznek, akkor kb. Egy Phantom 4 Pro áráért egy hasonló tudású, sokkal kompaktabb drónt lehet vásárolni, ami véleményem szerint mindenképpen megéri. Így, hogy a rendes Mavic Pro megvan már, egyelőre nem fogok beruházni rá, megvárom, amíg kinövöm ezt a gépet. A következő vásárlásnál viszont biztos vagyok benne, hogy jó eséllyel fog indulni a Phantom 4 Pro ellen. De te mit gondolsz? Megéri váltani? Esetleg, ha most tervezed új drónvételét, akkor megvennéd? Már megvetted és tapasztalatod is van vele? Írd meg a kommentekben, tényleg kíváncsi vagyok rá. Természetesen, ha lehetőségem lesz egy ilyet vezetni, vagy eljön az ideje annak, hogy megvegyem, akkor mindenképpen be fogok számolni róla, szóval érdemes követni a csatornát, hogy értesítést kapja az elkövetkező videókról. Ha most találkozunk először, akkor ezen a csatornán drónokkal kapcsolatos videókat találsz. Ha tetszett a videó, lájkold vagy oszd meg, hogy más is értesülhessen róla. Kövess Instagramon és Facebookon, ha érdekel, hogy mi mindent csinálok még. Köszi, hogy megnézted, hamarosan újra találkozunk.